Sziasztok! Itt vagyunk a második résszel, Kápcentrum ismét. Első napon vagyunk túl, mit mondjak, gyönyörű fogásokkal. Van egy gyönyörű nyurgaponty, van egy gyönyörű tükrös, és van egy gyönyörű tőponty. Te mivel fogtad, András? Én egy 20-as süllyedő. És te? Én pedig egy 20 mm-es vadtigrissel fogtam. Én pedig egy 20 mm-es mangóval, tehát 2-1 a mangónak. Lássuk a halakat. Megvan? Ott a feje, nem? Aha. Nem látom, ott van. Ott van. Húz ki. De elmegy akkor. Addig fogom, ha? Próbálom. Jó, engedd lassan. Megvan? Fogd meg az izé. Már megy kifele? Megvan? Várjál. Tarts. Már nem tartom. Azért olyan farizmokkal nem rendelkezek. Megvan? Mit tojtam mi? Sziasztok, Vaczor Andrus vagyok. A 2024-es évben nem titkolt célom, hogy a BN csalikkal új egyéni rekordokat tudjak dönteni. Erre a túrára 3 X-világgal készültem: Flamango, Speed Cruise és Chili Plum. A horrogelőkéim pedig Dérig és Slübdérig. Nekem ezek a bevált végszerelékeim, legyen az bányató vagy víztározó. Remélem, egy eredményes horgásztúrát hagyunk magunk után.
Sziasztok, Lacika vagyok. Itt vagyunk a második napon a Barni által szervezett találkozón, ahol nem csak BN csapattagok vannak, hanem ismerősök és barátok is. Nekik is sikerült rengeteg szép halat fogniuk. Az általam kigondolt taktika erre a horgászhelyre, ahol ülünk, sajnos nem hozta a várt eredményeket, de így is sikerült 2 szebb halat fogjak. Sajnos a mai nap nekem este felé haza kell mennem, úgyhogy véget ér a horgászat, de még a délutáni órákban bízok, hogy hát ha megérkezik a várva várt hal, úgyhogy tartsatok velünk! Sziasztok, Palko Misi vagyok, a Boilis Napolyja csapat horgásza. Nagyon örültem Barni megkeresésének, mert a Viperes időszakban is zökkenőmentesen ment minden, mind minőségileg, mind technikailag. Erre a túrára a Krill Baracka és a Vadtigris bolyjával készültem. A Krill Barackkal sikerült fognom egy gyönyörű bányatavi tükröst. A Vadtigris bolylival pedig egy gyönyörű tövest. A Vadtigris várakozáson felül teljesített, a hidegvíz és szénhidrátos mi voltától függetlenül. A túrából még egy napunk van hátra, nagyon bízom az utolsó éjszakában. Reméljük fölötte lesz már, de amúgy szép halakat fogott eddig. De ennek fog a legjobban örülni szerintem. Megjött a fényváltás, amiről beszéltem, a terveket tartottuk, bíztunk benne, megérett a gyümölcse. Nézzük meg együtt. Mivel fogtad? 24-es krillas boilie, 14-es barack pop-uppal kikönnyítve. Nézzük meg. Nézzük meg. Valami hozzáfűzni való? A BN boilik mindig jól teljesítenek. Megérdemlik a bizalmat. Lehet vissza. Köszönjük. Na, öcsém. Erre ennyi időd volt. Isten őriz, hogy kiszedd a botot. Ja, nem. Már itt van part közelben. Azban ott nem lesz baj. Ez konkrétan kijötted, de a partig azt most itt montálkodik.
Jó reggelt, sziasztok! Elérkeztünk az utolsó reggelhez. Nagyon jó kis túrát tudhatunk magunk mögött. Büszke vagyok a fiúkra, büszke vagyok a csapattársakra. Bebizonyították azt, hogy ezekkel a csalikkal milyen halakat is lehet fogni. Sikerült Misának fogni, ugye már láttátok az előző pár videó részletben, hogy sikerült egy 14,8 kg-osat, viszont hajnalba, pirkadatkor sikerült fogni még neki egy 14 kilós nyurgát, gyönyörű hal volt, mindjárt láthatjátok, és ezek az kis apró változtatások, ami egy bányatavon kell, hogy két csalival készülsz, de mégis kicsit kombinálsz egy harmadikkal, és az bejön. Úgyhogy gyönyörű halat fogott. A Andrisnak sajnos nem annyira működött ez a preferált hely, nem tudtunk mit csinálni, raktuk a jobb oldalára a púpnak, bal oldalára a púpnak, a púp tetejére, mögé, elé, sajnos nem adott halat. Van ilyen ellentétben velünk, nagyon sok halat fogtunk ezen a kis részen, ahol voltunk, viszont ugye nem a darabosabbakat, 10,5 kilóig tudtunk fogni, de mondom, 30 darab halat számoltunk, még plusz ezek a reggelik, nekem is még jött reggel egy, ezt majd mindjárt megmutatom itt videóba. Nagyon büszke vagyok a fiúkra, tényleg még egyszer, le a kalappal előttük. Várom már nagyon a következő túránkat. Köszönöm, hogy itt voltatok, remélem tetszett. Sziasztok!